فرحوا بالأموال وخصلة الرجال، فرحوا بالأموال وخصلة الرجال، صبحوا معاهم الحال ولاد العربية. ياي يا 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 Kezem a recre van téve, jó régen gondolom fölvenni kéne azt, ami itt van, ebbe benne, minden egyes nyakkendőtűbe, ha akarom termel. Ha akarom, akkor senyved el, amikor akarom, szopatom, az M7-est vele felnyalatom, rafkósan csítelek, RT-vel dílerek. Kilóra megveszek mindent, üzletemberek vannak és istenek, tárgyaló partnerek, sokáig éljetek, üzletemberek. Kezem a stopra van téve, jó régen tudom, hogy volumét kéne csavarni, attól vad, akkor vagy jó, ha nagyban nyomod, ha akarom termel. Ha akarom, akkor senyved el, amikor akarom, szopatom, az M7-est vele felnyalatom. Mi vagyunk azok emberek, mi vagyunk az üzlet emberek, mi vagyunk azok emberek, mi vagyunk az üzlet